jó? Egy, kettő, három! Ha vérre nem is megy a verseny, azért mindenki mindent belead ebbe a pár méterbe. A Magházban még a vírusjárvány alatt is tervezgették az idei táborozási szezon lehetőségeit. A tavalyi évi tapasztalatok azt mutatták, a gyerekek szívesen jönnek az egyhetes változatos programot nyújtó táborokba. Sokat játszunk, sokat tanulunk, hát meg most is játszottunk egy jót. Mit játszottatok? Hát ilyen, majdnem olyan, mint kémes, hogy kaptunk egy kártyát, és akkor így le kellett csippelni. És akkor úgy végig lehetett vinni, három pálya volt, nagyon élveztem, az én egy picit nem, de utána már nagyon. Szóval igen, azért jó ez a tábor, mert sokat kézműveskedünk, agyagból, csináltam egy érmet. Jó volt tavaly is, és ezért úgy gondoltam, hogy szeretnék megint jelentkezni. Mit csináltatok tavaly? Tavaly is agyagoztunk, meg mindenféle volt. Négy turnust terveztünk erre a nyára, most folyik éppen a második tábor, és ezen kívül lesz még kettő. A másik kettő az augusztusban kerül majd megrendezésre, augusztus 3-tól 7-ig lesz a harmadik tábor, és augusztus 17-től 19-ig az utolsó a negyedik. Erre mind a két táborra még van helyünk, és várjuk meg a jelentkezőket is. Próbáljunk minden gyereknek az érdeklődésének megfelelni. Vannak kézműves foglalkozások, a művészeti képességeiket kamatoztathatják, illetve emellett a sportot preferáljuk még, hogy minden gyerek tényleg le is fáradjanak a táborba, és le is foglaljuk őket. Miközben a kicsik a versenyzéssel mulatják az időt, az emeleten a rajzkészségüket csiszolják a nagyobbak. Ide olyan fiatalok jelentkeztek, akiknek már nem idegen a formák világa. Ők most már rendszeresen visszajárók, és szépen látni a fejlődést ahhoz képest, hogy van itt, aki ilyen pont-pont veszőcskével kezdte, már szépen rajzolgatnak állatokat, még az arányokra figyelni kell, de ezeket is mindig megbeszéljük. Most már először hagytam, hogy lássam, hogy ki mit tud, és most azért próbáljuk korrigálni, hogy az arányok azért helyre kerüljenek, hogy ne legyen túl pici, mert itt is a kisfiúnál az asztal ugye egy nagyon nagy asztal, és egy gyümölcs, amit rajzolni kellene a csendéletben, és fontos lenne, az meg alig lehet látni, és ezeket próbáljuk szépen javítgatni. A tavalyihoz képest most kevesebben vagyunk, ez annyival jobb, hogy itt tényleg lehet látni azt. Mindenki szeret, tehát minden gyerek szeret rajzolni, mindegyik a maga módján tud rajzolni. Általában a kisebb gyerekek, a 10 év alattiak, azok azért két dimenzióban is, nincs perspektíva, nincs tér, semmi, ők lerajzolják azt, ami a fejükben van. Ez is egy nagyon érdekes dolog, ez megmutatja, hogy az ő lelki világuk mi és hol tartanak. A nagyobb bacskák azok már próbálják, azért a lónak 4 lába van és nem 2, és azért valahol ott van a térbe, önálluk meg a fej, mindig nagyobb szokott lenni, mint a test. Na most ezeket szépen korrigáljuk, meg most már elkezdünk árnyékolni, tehát rávezetni arra, hogy a dolgok szépen kerekek, innen jön a fény, akkor ott világos, arra meg nem látszik annyira sötét, és próbálom a tónusozást megtanítani nekik. Akinek még van kedve táborozni, vagy még gond a gyermek elhelyezés kérdése a családban, a nyár hátralévő részében bátran jelentkezhetnek a Magház táboraiba, hiszen az volt az eredeti cél is ezekkel a programokkal, hogy mentesítsék a lehetőségekhez mérten a szülőket, és segítsék megoldani a lurkók nyári elhelyezésének kérdését.